Dicsértessék a Jézus Krisztus, ez itt az Igazságkönyve és Énok tanúsága projekt videója. Most két új, nagyon izgalmas projektet jelentek be, amiket ez a csatorna indít. Az első az azt a címet viseli, hogy 5 perc a végidőből, hiszen 5 perces videók próbálnak ezek lenni. Nyilván lesz majd, hogy elcsúsznak, tehát nem lesz teljesen biztosan 5 perc, lehet, hogy kicsit több, esetleg kevesebb. A másik projekt pedig, ami még nevet nem kapott, egy életvezetési tanácsokat adó pici 5 perces videókból álló sorozat lenne, ami azért nagyon fontos, mert úgy látom, hogy nagyon sok mindenben el vannak az emberek tévedve, az egészségük és a szellemi állapotuk kapcsán. Fontos lenne, hogy segítséget kapjanak az emberek abban, hogy felismerjék a végidőt, eligazodjanak benne, és a kétségbeesés helyét a remény vegye át. Ezért indítom ezt a két sorozatot. Az első 5 perc a végidőben pontosan most fog következni. Meglátjátok majd az intrót, és utána ez az első rész. Nagyon remélem, hogy tetszeni fog nektek, és egészségetekre kívánom mind az 5 perces végidős műsort, mind pedig az 5 perces egészségügyi és életvezetési tanácsokkal foglalkozó podcast sorozatot. Szóval sziasztok! Gondolom, nem árulok el nagy titkot azzal, hogy több csoportot is vezetek a Facebookon, és az egyikben egy vita alakult ki. Én a vitákat nagyon szeretem, mert lehet véleményt ütköztetni, illetve kicserélni, és ez nagyon fontos. A vitatárgya az volt, hogy vajon ezek a nagyfejű szabadkőműves vezetők valóban nem oltatták be magukat. Nos, a legtöbben a sajnos szabadkőművesek által irányított csoportokban a fejükbe vették, hogy meg lehet úszni az oltást, a nagyfejesek megúszták, és nekik nem is kell oltakozni. A helyzet az, hogy ez azért van, mert nem nagyon értették meg az emberek, hogy miről szól a végidő, az utolsó idő ebből az időszakból, az egy világrend ideje, az Antikrisztus világrendjének ideje. Az Antikrisztus miképpen Istent akar csinálni magából, hiszen a Biblia is ezt írja, hogy ő tulajdonképpen Istenné akar válni az emberek felett. Isten pedig mindent lát, mindent hall, és mindenütt ott van. A sátán nem így van. A sátán teremtmény, mint ilyen ideje van, helye van, és nem lehet ott mindenütt, nem lehet ott mindenkor. És ezt a hátrányt igyekszik a sátán lefaragni ezzel az új technológiával, amivel tulajdonképpen benne lesz mindenkiben és mindenben. Ehhez a testek internetét fogja felhasználni, mint egy összekötő kapcsot minden élőlény között, és a mesterséges intelligenciát, ami minden élőlényt irányítani fog, az embereket is. Ehhez az kell neki, hogy minden embert fel tudjon csatlakoztatni a testek internetére,
Ehhez pedig minden emberben szükség van egy számítógépes interfészre, ami kommunikál a központi mesterséges intelligenciának nevezett démoni portállal. Ezt úgy lehet elérni, hogyha beoltják az emberekbe, és chemtrail-lel és ételekkel pedig felépítik bennük ezt a számítógépes interfészt. Az oltások génmódosítása azért kellett, és az állatokat, növényeket is azért génmódosítják, hogy ezt az interfészt, ezt be tudja fogadni a testük, és tökéletesen kommunikáljon vele. Na most ehhez természetesen elengedhetetlenül szükséges, hogy állandóan építve legyen ez az interfész, egyre jobban ki legyen építve az emberek, állatok és növények testében. Erre szolgálnak azok az anyagok, amiket az ételekben, illetve a chemtrailben adagolnak belénk, vagy ránk. Ezek az hihetetlen képességű nanobotos anyagok, vagy intelligens porok, ha így jobban tetszik, ezek képesek különböző frekvenciákon engedelmeskedni ezeknek a frekvenciáknak, és a frekvenciák által építkezni az emberek testében. Aki nincs beoltva, annak a teste nem fogadja be ezt az interfészt, és ezért mondható az, hogy aki nincs beoltva, az egyáltalán nem vehet részt az eljövendő egyvilágrendben. Az kikerül ebből, egyáltalán nem képes felcsatlakozni a testek internetére, ami tulajdonképpen az egyvilágrend alapja. Hiszen ne felejtsük el, akiben nincs ilyen interfész, annak a teste nem jelent az Antikrisztus felé, és az Antikrisztus nem is tudja irányítani a testét. Ezt az Antikrisztus nem fogja elfogadni, a sátán ebben nem egyezhet bele, és ez miatt kétfajta technológiát fejlesztettek ki. Az első az az oltásokban beadandó, illetve már beadott interfész képző nanotechnológia, a másik pedig egy kész interfész, amit az agyba ültetnek be, ezt hívják Neuralinknek. Mind a kettő szabadkönyves technológia, és a fontos az, hogy valamelyiket fel kell venni. Tehát vagy a karba adott injekciót, vagy a koponyába ültetett interfészt, de mindenféleképpen ehhez az internethez, a testek internetéhez, és ezzel az egyvilágrendhez kapcsolódni kötelező. Ez nem megengedhető, hogy valaki nemet mondjon erre, ezért próbálja meg, mert akkor nem fogja imádni a testek internetével készülő hamis bálványt, a fenevad szobrát, és ez nem megengedhető, így egészen egyszerűen ki lesz a társadalomból taszítva. De ez még nem a bélyeg, mert a bélyeg technológiájának van egy irányító csípje, és ez az az irányító csíp, amit majd a tapaszos oltással a bőrünkre tetovál majd az egyvilágrend, illetve az azt vezető szabadkönyvesség. Nagyon fontos megérteni, hogy aki be van oltva, az még nem vette fel a fenevad bélyegét, de nagyon közel áll hozzá. A testét már irányítani tudják. Úgy vettük észre, hogy sajnos nem csak a testét, hanem a gondolatait is képesek befolyásolni. De még nem vette fel a bélyeget. És nem imádja a fenevad szobrát.
Tehát van remény, kapjátok össze magatokat, mosolyogjatok a jövőbe, mert tulajdonképpen még elkerülhető a fenevad bélyege.